Többet biztos nem vállal a küldetést ebben a rohadt sországában. Ilyen unalmas találkozott, már úgyse fognak többet rendezni, szóval nincs ok a parára. Én akkor sem bírom tovább ezt a hideget. Hiruko? Hiruko? Hogy mondod, uram? Bújjak Hiruko testébe, különben én is halálra fagyok. A sors is így akarja. Hát, ha te mondod. Nem én öltem meg Hirukót, én csak kibeleztem, kiszárítottam, majd bábot készítettem belőle. A kacakagit meg csak úgy élsítad. És a bidzsuszívás egyáltalán nem káros. Az anyád valaga nem káros hülye gyerek. Ez a nem káros szöveg csak egy médiafogás. Szerinted egészséges cucctal be tudnál így állni? Sakura! Na pedig olyan jó volt itt bent a levegő. De ha mindenára meg akartok csapkodni, akkor én sem fogom vissza magam. Bemutatom Sazori csodálatos művészetét. Te, Sanya, nem találod ki, mi történt velem múltkor a fagyizóban? Mi? Hát nem szolgáltak ki. Aztán miért nem? Egy medvé. Ez olyan szar, hogy már jó. Lehet csak a színed miatt történt. Szerintem megdögletek! Hát ez gyors volt. De ha már ilyen könnyedén sikerült legyőznötök, megérdemeltek annyit, hogy eláruljak nektek valamit. Néhány napja sikerült kapcsolatba lépnem egy régi ismerősömmel. Igen? Szanszkábutó, én vagyok a Sazori mester. Jé, cső, mi a WhatsApp veled? Hát csak már régen duntunk, aztán gondoltam rá csőrenek. Figyelj, tudnád adni egy percre a Orcsi Marcsit? Nem igazán. Mert? Lecsukták pedofília erős gyanújával. Viszont szerencsére pár nap is szabadul, úgyhogy... Úgyhogy jövő hét kedden a főfalubeli Menny és Föld hídjánál rúgjátok segbe helyettem is. Érzem, hogy Gála nincs messze. Hát, milyen aranyosan birkoznak ezek a brumimacik. Rendes medve! Ho, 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 ho. Az ott. Deidara, jól vagy? Mi történt Sazorival? Neki nem sikerült. Majd mesélek, de most muszáj lezuhanyoznom. Ház. A ház felrobbant. Deidara! Most értem csak haza, te vadbarom! Szegény pici Akatsuki kuckónk. Pedig úgy vigyáztunk rá. Hagyjál le, ami mellé!
persze, sírja persze! Oké, teljesen szétbarmoltuk, de legalább szerettük. De ezt nem értem. Mégis mi a franc okozta ezt a robbanást? Orochimaru! Na mi van? Mit lép most Bane és a félmetes Akatsuki, miután molekuláira szaggattam a drága látosatonát, he? Orochimaru, ezek a szemek ellen sose lesz esélyed. Szép munka volt, Itachi! És most jobb lesz, ha elhúzol a nutellás perpősbe, mielőtt összekarcoljuk az acsidat, Gagyisaurus! Az Isten szerelmére hidem! Inkább káromkodj újra agyba, csak hagyd már a francba ezeket a nyomorult szójátékokat! Tehát újra káromkodhatok? Igen! Anélkül, hogy sínretányszet kapok a popimba? Igen! Tehát újra káromkodhatok? Basztátok meg! My life be like my life be like my life be like times like these that make me say, Lord, if you see the beast come my way, living breath control when I stray, a lot of sacrifice in the price you pay, living like a fairy tale. Sometimes I fall, I slip, I walk for the time, more like you. Try not to put your fire with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded, low key and staying candid, reflect on all the things I try my hand at, search for the equation to persuasions I'm used to, finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning is high octane, explosive how I came, rolling down the hills cause life's a hassle, encircled by my folly like a moat around the castle, stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe, teary-eyed nose running, wipe the snot on my sleeve, I'm calling on the Savior to be all that I need, please forgive me my behavior, have me lost in light speed. Times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way, like living breath control when I stray, a lot of sacrifice in the price you pay, living like a fairy tale. Sometimes I fall, I slip, I walk for the time, more like you. Try not to put your fire with the things I like me like. The fear of never falling in love, and the tears after losing the feelings of what you thought love was, like the dirt still up under the rug. My life be like Bad characteristics covered in Christ's blood. The joy of